Csőztök! Ez a videó annyiban állna, hogy dóba mennénk, és nem félen, hanem dófilan, és dók ellen, és megpróbálnák fegyver nélkül nyerni. Hát, számomra ez esélytelen lenne, szerintem. De ki tudja, lehet, nem tudom, 80 killel, várjál, hogy lenne 80 killem, hogyha nem lőhetek. Lepikekszelem. Jövök. Várjál, ilyen skinbe. Ez a legjobb skin hozzá. Defa. Jó, Defa Glider is be van állítva, és csapassuk neki. No fegyver. Csak ilyen hilleket hozhatok, várjál. Akkor hova ugorjak? Az kérdés. Mondjuk... ide? Az... nem tudom. Fingom nincs, hova ugorjak. Hú, amúgy nagyon örülök a TikToknak, letiltott. GG TikTok. GG. Így nem izélhetem, live-olhatok. GG TikTok. GG. Úgyhogy utolsó live-on volt. Szereztem 10 darab friendet, amiből mindjárt mondom hány darab játszik. Parajkádélyes, 2 darab játszik, akiket befrendeltem. Ez kb. 10 frendeltem be. Ma hajnali 2-ig fent leszek, vagyis az a tervem, mert ezen a héten, vagyis csak pénteken tudok játszani, és lesz kint nem élőadás, hanem péntektől, meddig hétfőig gyakorlok haverommal, duótársammal. Köszike. És megyünk kapra. Juhú, megyünk kapra. Asszja. Jó. Nyugi. Úristen, nyugi. Jézusom, át kell cserélnem ezt a kábelt. Nagyon rossz. Jaj. Jézusom, srácok, ez durva lesz. Na, ugrunk. Aj. Jaj, hova ugrunk? Hova? Oda. Hát, oda nem. Elfelejtettem, dók ellen vagyunk. Akkor inkább oda ugrok. Jézusom, ember. Na mindegy. Ja, és lesz horgászos vidi. Juhú! Elvileg. Már megyek apámhoz, azt lehet rakok ki vidiket, hogy pecázni fogok. Amikor felkelek, és amíg nem alszok el, addig fogok pecázni. Lesznek vidik, estig fogok pecázni, viszek nagy nacit, pulcsit, vagyis hosszú nadrágot, úgy értve. Az mi? Úristen! Amúgy megköszönném, hogyha feliratkoznátok, tudod? Tudod, mennyire szeretlek titeket. Dika Magneto. Na. Jaj. Na, nyom. De persze, ilyenkor nyitok epiket, meg mindent. Jó van már Disneyland. Ja, Digi.
Meg Disney-t. Fellopom az összes ammót, ami létezik. Ezt magamra nem bírom felrakni, azt így lövök. Lekempáljem az egész gémet. Remélem, hogy tetszeni fog ez a videó. Köszönöm, hogy dobnátok egy kis feliratkozást, tudjátok, hogy megy ez. Azt egy kis lájkkal, meg egy csengővel. Jaja. Kis bandás. Megpirítjuk. Meg kell pirítani. Nyomassuk neki. Mindenki kap egy piros lapot. Rosszak vagytok. Túl rosszak. Szarul játszotok. Nem nektek mondom, hanem a lobbimba kerülő embereknek, amivel csak 71 ember ér már csak. Mi van? Most ugrottam le. Ja, hogy már nincsen. Hú, gyerekek. Várom már a kapot. Mekkora lenne már, hogy bejutnánk. Mindjárt nem sokára kapok egy de, beragadtam. Nem sokára kapok egy teló állványt. Vagy már innen. Azt onnan majd jobban lássátok képernyőt. Majd persze az Xbox az nem találta fel, hogy a YouTube-bal összecsatlakoz, csak a Twitch-el. Természetesen, de kedves vagy Xbox. Ó, hogy ezzel nem tudtam kirepülni. Hol van a bot? Itt lesz. Nincs itt. Ja, hogy felettem. Kösz Fortnite. Jézusom, gyerekek. Eskü. Eskü nem mentem fel semmi fegyvert, nézzétek. Átgörgetek. Csak az ammót veszem fel. De még mindig nem találtam meg az... Ja, itt van. Zsa. Amigos, amigos. Jó, jött a gyerek, oda nem megyünk. Az mi? Ne, ne, ne már. Szivac. Várja, figyeld, nem lövök senkit, de elhozom. Vagyis eldugom. Itt kidobom a körön kívül. 200 IQ. Észrevett? Nem. Ezt ide kidobom, hát nem veszi fel. Nem veszik észre. Basz meg, ott megy. Baszki, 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 baszki. Jaj. Au. Ja, amúgy Matit kéne szedni endgame-re. Fú, de utálom azt a TikTokot, ember. Miatta nem tudok live-olni. De azt se értem, hogyha valaki ott szeretne live-olni, akkor miért ne live-olna? Hogyha nem 18 éves. Várjál, ezt elhozhatom?
Ez damage-el adja talán? Ezt nem tudom. Ezzel lőhetek? Ez fegyvernek minősül? Szerintem ez már csalás lenne. Akkor nem hozom el. Tuti. Ja, ez 100 damage-el. Ne. Itt egy dó. Na már itt úszik egy gyerek. Jó. Nagyon jók vagyunk. Azok mit csinálnak? Na. Ezek felettem vannak. Ezek hogy nem vettek észre? Milyen suttogok? Ezek hogy nem vettek észre? Azt rohadt, de mákos tészta vagyok. Ezt nem veszem el. Elmentek? Nem vagyok benne, hogy... ott vannak. Jó. Bocs, hogy kempelek, csak... Hát nem tudok mit más tenni. Mit tenni? De nem lőhetek. Majd lehet lesz olyan kihívás, mondjuk, hogy csak egy chestből nyitottak. Egy chestet kinyitok. Na, ne legyek már KDS. Egy chestet kinyitok, azt csak azt a lootot hozhatom el. A hiet, meg a shiedet azt elhozhatom, meg az ammókat. Többit. Csak cuccos, nem. Vagyis, hogyha mondjuk egy kék snipert nyitok, mondjuk egy ilyet, akkor azzal kell játszanom egész gamebe. Vagyis azzal lőhetek. Elmentek már? Jogi, csak az ammókat veszem fel. Nyugodjatok meg. Jaj, ember. Kis töm... Ez... Várj! Én láthatatlan vagyok? Mi van? Ezek hogy nem vesznek észre? Jézusom. Ne legyen senki benne. Jó. Ott a medálos van, arra nem megyünk. Szerintetek hanyadik leszek? Szerintetek benne leszek a top 5-be? Írjátok meg. Kíváncsi vagyok, hogy mit írtok. Hogyha valaki esetleg megnézni. Mondjuk az legfelkapottabb videóm az 23 megtekintés. Arra büszke vagyok az életbe. Jaj! Ó, a magnetó. Várjál, hogy ezzel nem lövök.
csak védekezek az ér. Inkább nem. Megvan, mit fogok csinálni. Na, aha. Ne, kitörtem az ablakot. Itt vannak valahol. Jaj, félek. Hogy bárkinek, akinek van kedve jönni. Bárki jöhet. Úgyis ott lesz a nevem. És valaki ír kommentbe, hogy mi a nevem. Befrendelem. Nekem tök mindegy, ki ez az ember, nem érdekel, hogy szarul játszik. Megkérte. Én megteszem neki. Neki ez az álma. Nem hiszem, hogy valakinek egy szar youtuber lenne az álma, hogy befrendelje őt. És akkor nem múlt veszem fel. Itt van. Ez jó kemphely. És pont bent vagyok a körbe. Másik oldal. Na, ez pacek, ez esküvő. Már bocs csak, hogy így kempelek. Jó, nem fogok kempelni. Ide megyek. Csak most nem kempelek, nem azt mondtam, hogy az egész menetben nem fogok kempelni. Jaj. Na, jó. Kíváncsi vagyok, hány ember fogja megnézni a horgászos videómat. Ma azért is kirakom a horgászos videót, hogy legyen tartalom. Mert be akarok robbanni a Youtube-on, hogy sztár vagyok. Amúgy azt az ott nagyot menne. Elképzelném, hogy 500 követőm van. Majdnem minden videómat megnézik 100-an. Ne. Chat. Nem leszek benne a top 5-be. Face reveal. Nem leszek benne a top 5-be, face reveal. Koronitát beállítok. Csak most ne öljenek meg. Nagyon halkan. Nem leszek benne a chat az top 5-be, megmutatom a pofikámat.
Top 10. Jó. Növeljenek meg, növeljek. Nem öltek meg! Úristen. Nem öltek meg. Végre, vamos. Oda be kell beállni. Megfulladok? Fulladok! Jó. Jó, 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 jó. Nagyon jók vagyunk. Top 7, top 7, top 7. Csak most ne halljak meg. Hát akkor a pofikámat meg kell mutatni. Mondjuk nem bánom, nekem tök mindegy. Nem vagyok fasos gyerek. Jön a kör. Ne. Most, jó. Nagyon jók vagyunk. Nagyon jók vagyunk. Bent vagyunk. Top 7, top 7. És itt van mind a 2 medálos, ott van. Ezt nem hiszem el. Úristen. Top 5, top 5, top 4. Chat, nagyon jók vagyunk. Szerintetek egy top 2? Top 2? Ezek túl jók. Lehet megölnek. Ezt úgy szétszedném, hogyha lenne egy ARM. Mondjuk ez van sniperes tukja. Aha. Lehet, tudja, hogy itt vagyok? Ki tudja. Jön a kör. Vagyis megy a kör. És arra kéne mozogni. Nem vagy észre. Nem vett észre. Tesó, nem vettek észre. Ezek nagyon buták. Tesó, ezek nagyon buták. Innentől lehet fegyvert hozzam. Innentől lehet. Top 3. Chat, állították volna, hogy top 3-ból bejutok? Én nem. Megöltem valakit! Ne! Top 2! Top 2! Top 2! Ezt nem hiszem el. És nem hiszem el. Na. Köszönöm a figyelmet.
Én Mr. Játszint voltam. Na csoma!